Sziasztok, én Máté vagyok a Csák Motorstól. A mai videóban meg fogjuk mutatni, hogy milyen autót vettünk használtan Németországból. Ez egy MX-5 MA első szériás, annak már a vége, mert ez egy 97-es autó, nagyon 4 henger, ugye ebből 1.6-os és 1.8-as volt, ez 1.6-os és 90 lovas, ebből csak 5-ös váltós volt, illetve nyitott diff is még, de majd valószínűleg ez nem sokáig fog így maradni. Mindjárt megmutatom, hogy milyen az autó. Szóval ez lesz a következő projektünk. Hát egyesok közül, mert nyilván nálunk azért több ilyen autó fut egyszerre, tehát ezt az autót is majd meg fogjátok találni a kínálatunkban, amikor kész lesz. Nyilván kell majd egy kis idő, de szezonra nagy valószínűséggel el fog készülni, és akkor megvásárolható lesz nálunk. Én úgy gondolom, hogy nem volt rossz vétel nekünk, bár azért van egy-két dolog, amire nem számítottunk. Az első probléma az autóval, hogy kicsit jég lehet. Ez inkább a motorháztetőn látszik, mert az alumíniumból van, és ugye nyilván az puhább fém, ezért ezen látszik jobban. Ez gazdaságilag nem érné meg javítani, tehát ezt a tetőt cserélni kell. Ezek a matricák nekem amúgy se tetszenek, azokat amúgy is leszedném róla, mivel ahogy törekedünk a gyári állapotra, szóval ezt a motorháztetőt mindenképpen cserélni fogjuk. Szerencsére az autónak a többi része szén nem nagyon látszik, a csomagtérfedelen látszik még egy pár, de az se túl veszélyes. Azért jó az MX-5, mert mindenki szereti, és ezért vannak ezen is ezek a matricák, mert mindenki a saját kis ízlésére formálja, majd erre még vannak ráutaló jelek. Én például biztos nem raknék az én autómra sose ilyen matricát, de valakinek meg ezt tetszik, nyilván ezeket majd el fogjuk távolítani. Azért mondjuk jót is a kocsiról, tehát hogyha a motorterét megnézed, ezek az autók azért szoktak itt ennél a perennél is végig rohadni, illetve a szélvédőkoszorúnak az aljánál, és ott nincsen hál' Istennek gond, sőt a motortere is nagyon szép, és foglalkoztak is az autóval, tehát nyilván mi ezt azért vettük meg, mert úgy összességében nem rossz alapnak. Nyilván mi nem vagyunk ezektől a rozsdásos dolgoktól megijedve, meg is tudjuk csinálni, szóval azért mertünk belevágni ebbe az autóba, de nyilván ez egy közel 30 éves autó, tehát ezeknél már számítani kell erre, hogy vannak ilyen problémák. A olcsóbb és a drágább kiviteleknél is simán benne van ez, hogy ilyen van, akár hogyha le van szépen festve, alatta még lehet ez. Új hűtő van a kocsiban, egyébként ez az ABS-es szervós kivitel, tehát ez viszonylag idézőjelben extrás. Nagyon szép hangja a motorjának, nem is olyan túl sok kilométer van benne, szóval teljesen jó a kocsi szerkezetileg. A belső viszonylag szép az autónak, mondhatni szakadásmentes. Van egy ilyen gecko ott a légzsákon, azt nem tudom minek, de majd ezt le fogjuk onnan szedni. Nyilván ez is azt tükrözi, hogy amúgy szerette az ember az autót, mert telakazgatta ilyen szarokkal, illetve megvan neki a gyári kezelési könyve és a szervizkönyve is. Ez is elég ritka dolog, illetve a két polcsa is. Extraként van benne egy ilyen stylebar, meg egy ilyen kis szélfogó, ezek is tök jó dolgok. Tehát belülről nem kell nagyon az autóval csinálni semmit, egy Momo kormány van benne, ami gyári, nem nagyon kell az autóval ezen a téren foglalkozni. Kell takarítani. Igen, nyilván. A jégveréses dolgokkal kell foglalkozni, illetve a rozsdával, meg a futóművekkel berakni. Ugye ezekre is jellemző a rozsdásodás, ezen is vannak, azért majd azt még kicsit később bemutatjuk. Teteje viszonylag jó, ezek legtöbb része ilyen plexiüveges volt, azt majd megmutatjuk, tehát ez is ilyen, ez ugye egy flexibilis dolog, amikor lenyitod, akkor behajlik oda. Tehát ez ilyen, illetve ez a PVC alapú tető, ahhoz képest tök szép állapotban van, hogy azért már ő is koros. Itt az autón körbe láthatóak, hogy itt már voltak javítgatások, majd meg fogom mutatni, hogy az ilyeneknél azért mielőtt elviszi az ember festeni,
hogy jó meg van csinálva, azért meg kell nézni, hogy tényleg jó meg van csinálva. Erre van itt két példa, mindjárt rögtön. Van rajta egy szárny, ami ez egy gyári szárny, de nyilván nem ezen az autón volt gyárilag, hanem a sportkiviteleken, de erre is rá lehet tenni, ez viszonylag egy jó dolog. A hátsó lökhárítót azt majd így is úgy is festeni kell, nyilván két sávvédőt is. Ebben vannak radarok, ezekben az autókban nem voltak radarok, elől is van benne. Ezek utólagos dolog már, tehát ezeknek akkor még nem volt radar. És a másik oldalán, ott már kicsit előre dolgoztam, hogy kis drótkoronggal már... Tehát alig van üvegszálas gidő az egész. Igen, illetve a dobbetét is. Dobbetét is abból van, majd mindjárt egy kicsit még dolgozunk rajta. Na szóval erről az oldalról azért vannak problémák, tehát ne higgyük azt, hogy attól, hogy Németországból veszünk egy autót, attól nem össze ugyanúgy, mint itthon is az ilyen sufni tuningosok. Tehát ott is van üvegszálas git, ott is van farmergatya, amit bele lehet gittelni a sárvédőbe, meg a küszöb aljába. Szóval ott is mennek ezek a dolgok, itt van rá az ékes példa. Van ilyen sárvédő probléma. Az nem sárvédő, az csak üvegszálas git. Igen, tehát amúgy jó. ez van fűrészlap. Vagy hasonló. Tényleg az. Tehát itt gyakorlatilag nincsen sárvédő, vagyis van csak gitből. De mennyit dolgozhatott vele, mire kiparogta? Nézzük itt meg. Most így nem bírom betörni, de valószínűleg az alatt sincsen túl sok fém. Tehát itt is, hogy elkezdenénk drótkorongozni, valószínűleg ugyanezek lennének, mint itt. Amúgy masszív anyag az üvegszálas git, csak nem erre való. Nem erre való, mert a rozsda alatta ugyanúgy dolgozni fog, és egy idő után fel fogja nyomni, szétrepedezik és leválik ilyen táblákban, mint ahogy itt is puszta kézzel lebírom szedni. Ezek az javítási problémák elő szoktak ezeknél fordulni viszonylag sűrűn, főleg ezek a kardinális helyeken. Tehát ennek most zúgosni kell flexet egy fél napig, és le kell róla takarítani minden ilyen mocskot, aztán egy új sárvédőívet, illetve egy küszöbvéget föl kell rárakni, hogy normális legyen az autó. Na, meg is érkeztünk alulra. Általános probléma, hogy telibe locsolják alvázvédővel az egészet, főleg a futóművel van ennek, sajnos. Tehát azt majd le kell kaparni. Egyébként valószínűleg alatta ez még jó, meg ennek nincsen valószínűleg baja, nyilván volt rajta felületi rozsda, ne látszódjon, telibe locsolták. Egyébként maga a karosszéria szép, tehát ezeknél azért szokott itt már lent is lenni elég sok rohadás. Itt látszik, hogy itt föl lehet ezt az alvázvédős réteget, és oké, hogy van alatta felületi rozsda, de ennek nem ez a megoldás, hogy telibe locsoljuk az egészet. Maga a padlólemez, illetve a küszöbök azok elég szépek. Itt van még ennél a saroknál van szintén üvegszálas gittel, telibe locsolva az egész. Azt majd lekaparásszuk, megnézzük, hogy mi lesz, nem kizárt, hogy kell rajta heggezgetni. Állítólag rozsdamentes amúgy, tehát úgy árulták, de nyilván olyan nincs. Igen, hát itt is majdnem rozsdamentes, itt a pocazé beugrana rajta. Tehát itt is ugye az szokott a probléma lenni, két lemez közé bemegy a rozsda és szétnyomja. De itt, hogyha belülről megnézitek, akkor egyébként Tényleg rozsdamentes. Tényleg rozsdamentes. Tehát itt valószínűleg csak egy foltozás lesz, egy csíkba kell cserélni. Nagyon fontos, hogy egy gyári katalizátor van alatta, mert ez egy NKH műszakis autó lesz, tehát nem gyári katalizátorral nem igazán tudják az értékeket. Elől van rajta két új féknyereg, azt már néztem, az egy jó hír. Motorolajfolyás van, szerintem föntről jön, úgyhogy inkább a szelepfedéltömítés probléma lesz. Hát futómű rozsdásodások vannak, azokkal majd kell valamit kezdeni, de a karosszéria hál' Istennek viszonylag szép. A doblemezek szoktak még ezeknél szétrozsdásodni nagyon. Disconnected, és akkor le is dobja. Akkor hát, fogjad csak fogjad a telefon. Hát de látod, hogy mit csinált, nem? Tehát itt ennek a doblemezei is viszonylag szépek, ezeknél jellemző, hogy szétrohadnak, elől is, hátul szét is van neki, majd azt meg fogjuk mutatni. Nyilván
mi nem OT-s autókat árulunk, nem OT-ra készítjük őket föl, tehát ezek meg lesznek csinálva, ezek a dolgok annyira, hogy egy NKH vizsgaképes legyen a dolog, és nyilván egy esztétikailag is szép legyen, de nem fogjuk restaurálni az autót, nem fogunk róla minden alvázvédőt mindenhonnan lekaparni és újjáépíteni az egész autót. Mi annyira szoktuk ezeket megcsinálni, hogy egy jó használható, szép autó legyen kívülbelül. Tehát ilyen ez az autó, amit vásároltunk. Én úgy gondolom, hogy nem olyan rossz étel, bár nyilván kell azért vele foglalkozni. Ez megtalálható lesz az a kocsi is majd a kínálatunkban, bár valószínűleg csak a szezonra, tavaszra fog elkészülni, illetve azért nálunk nem csak ez a projekt fut, hanem azért van több autónk is, ami készül és eladó lesz majd, de ezt is meg fogjátok találni. Nyilván akkor, amikor el lesz készülve, el lesz vizsgázható, stb. És meg tudjátok majd tőlünk vásárolni. Addig is iratkozzatok fel, és kövessetek be minket Facebookon is. Sziasztok!